Bori. Oda lép. Csikis egy pici. Oda lép. Simi, milyen színűvel festik be Évi a kezed? Milyen színnel? Nagyon jó. Nagyon ügyes vagy. És most emlékszel, csináltunk már ilyet. Úgy, és nyisd szét a tenyet. Azaz. Ide. Figyelj. És 1, 2, 3. Bori szeretne? Bori milyen színt szeretne? Te is pirosat szeretnél, Bori? Nyisd szét te is egy picit az ujjaidat. És már is jön a piroskék, vöröskék, Áronka keze. Így alaposan lefessük az ujjait, és nézzük meg, hogy milyen az Áronka tenyér lenyomata. Úgy nyomjuk rá, jó alaposan, és most 1, 2, 3, nem mozdítsd el, csak emeld föl. Csikis? Nyisd szét a te? Úgy, nagyon ügyes vagy, köszönöm. Figyelj az Évire, mutatja, hogy hova. Bárhova lehet. Bárhova. Hajlik a vesző, haragszik a katona, megázik a lomba, ne orra. Nézzel, fessük a kezedet. Egy rétes rostére, pedig a rétes nagyon jó, katonának az való. Nem megyünk mi messzire, csak a világ végére. Ott sem maradunk sokáig, csak 12 óráig. És van még egy katonás, az most jutott eszembe. Várjál, Borika, hát nem kell belenyúlni. Nyisd szét a tenyered. Azaz. De ügyesen. Az utca 3 háznak 6 kemence, körüljártam, még sincs este, ha nincs este, van menyecske, kincsem, rózsám teremtette. Nézzük a kis tófét, emeld fel. Nagyon jó lett, igen. Tessék, neked volt zöld marsút, ha jól Szeretsz vagy nagyon? Kidobom, jó, Bori? Kidobom, na, Annika, nézd csak, tegyük a picit tetszett az ujjaidat. Kolos. Várjál. Jön a kolos, vigyázzat, tüt-tüt, tüp-tüp. Nézd csak, azaz, nagyon ügyes vagy. Zsutyi, jön a...